Sziasztok, én Dévék, és nem más, mint a Mombazú. Újra visszatértünk ehhez a csodás kis sorozathoz, mert 4 hónapja nem volt belőle rész, és megőrültetek, hogy mikor lesz már. Hát most lesz, hiszen most érkezett olyan frissítés a játékba, amiből tudok egy érdemleges videót összerakni. Vannak benne új dolgok, mint hogy láthatjuk itt is a menübe, hóember, karácsonyfa, hópelyhek, a kocsin. Mi pont februárban kezdtük el a játékot, szóval lehet, hogy már volt ilyen karácsony event a játékban, de arról mi még lemaradtunk, szóval most nekünk ez az első, nagyon király, és gyertya is van ott, az lehet, hogy Halloweenre utal, nem tudom, de mindent fel fogunk majd fedezni, ami csak van, új menü, meg minden, nem megőrülsz. Continue! Azt a micsoda hangeffekt volt! Megőrülsz? Direkt nem néztem semmit, hogy egészen pontosan mi érkezett, csak azt tudom, hogy van benne anyag, szóval majd tölti is be, és elméletileg, hát egy képet azt láttam, ami bizony ott van! Egy kézi konzol a kanapé szélén. Nem tudom, mi lehet ez, ilyen Nintendo DS féleség, vagy valami. Fingom sincs, minden esetre vegyük kézbe. Tabbal game konzol. Wow! Oké, bal klik, jobb klik, escape, tab, VASD. Nem egészen. Egészen oké, és fölül mutatja a töltöttséget, mert most átvettük kézi üzemmódba. Most ugye aksiról megy, és ha leverül, akkor szívás, akkor vissza kell ide rakni a helyére, hogy feltöltődjön. Szóval, bullet hell, work in progress. Aha, oké, bal klik, normál, plusz 25% coin, plusz cooldown, Oké, akármit is jelentsen. Normál plusz speedek. Wait. Ugye nem? LOL, egy Vampire Survivors a Mombazón belül. Kockákból. Oké, hát figyelj, az végülis nem számít játékkopinak, hogyha a játékodban lekopizol egy másik játék, vagy de? Hát végülis a játékban játsszuk a játékkal, szóval végülis ez akár az a játék is lehetne. Mindegy, nem is érdekel, ezt akár annyiszor tudnám játszani, szóval mire húzzunk tovább. Coin, luck, movement speed, attack cooldown, az nem ugyanaz. XP bónusz, attack, damage, armor, shield, bullets, max HP. Jó, azért eléggé hasonló. XP bónusz. Mindig az XP bónusz. Nem mindig, de majdnem. Gyertek, kis rohadékok! Jaj! Mondjuk ez alapfegyver, ez eléggé tré. Azt azért tegyük hozzá. Húha, ez így baj lesz. Reméljük, hogy itt is lesz majd valami jobb fegyver minél előbb. Nem tudom, honnan tudjuk majd állnokkolni. Vagy csak simán több bulletet veszünk, és akkor végül is az is valami jobb klikkel. Mármint a B-vel mit csinál? Most már két irányba lő. Nice, és itt nem kell felvenni az XP-t, itt egyből megkapjuk, szóval... Király, I guess. Igen, egyébként ez még mindig egy autóépítős játék, de... Most ez van. Ó, és a kockák nem tudnak átmenni egymáson. Ez taktik lehet, és esetleg coin. Lehet, hogy abból itt is ilyen permanent upgrade-eket tudunk majd vásárolni. Nagyon gyanús. Kíváncsi vagyok, vajon hány HP-n van. Ja, ott a csík. Aha. Hát akkor azért van. De ne derítsük ki, amíg nem muszáj. Hú, itt is 30 perc lesz egy kör. Hát akkor... Déljünk hátra. Aztán meg leszünk. Jó, kell még a bullet, mert kell a DPS. Hopp, egy kis coin. Hát pontosan egy coin. Na mindegy. Ez nem igazán lő többet. Wait, what? Mi történt? Megjelent a menü, mintha leeszképeltem volna, de nem. De hogyha már ide dobott minket a játék, akkor látjuk, hogy a teljes menürendszer megváltozott, sokkal jobban néz ki, sokkal menőbb, és itt most már mutatja, várj, eddig is mutatta, hogyha aznap már beszéltem velük, de a gift és no maple syrup can gifted, de mert csak maple syrup can. Már csak azt lehet ajándékozni? Várjál, eddig lehetett ajándékozni? Nem csak beszélgetni? Ja, hát a rakétát lehet ajándékozni annak, aki rakétázik, de aki nem, annak nem lehetett. Júj, de rég játszottam a játékkal. Úristen. Bocsas uta leszek. Szóval most már akkor így könnyebb barátkozni, mert plusz még izét is tudsz nekik adni ajándékot. Viszont, tehát ugye a maple syrup can, az ugye, amit te itthon csomagolsz magadnak, jó arcsirupot, az azért, nem mondom, hogy endgame cucc, de
de azért játszodik el egy jó pár napot, mire azt ugye egyáltalán tudsz bárkinek is ajándékozni, szóval, ja, anyának még nem lehet, mert vele nem tudunk találkozni. Roger Raymond, tudom már, hogy kik azok, azt hiszem, cheat, what the hell is this? Jaj, majdnem rákattintottam, várj, rákattintok. Information, ajaj, bug lehet, hogyha save-elsz, akkor azonnal kezdve mindig be lesz kapcsolva. Jó, biztos, hogy nem aktiváljuk, nem tudom, gondolom, akkor az ott beszíneződne, szóval látható, hogy nem kapcsolom be, és ez a lejátszó, ja, unstack me, reset, talicska, akkor van talicska, meg reset, meg creeper, az a kúszó izé, amivel be tudunk menni a kocsival, igen. Hát, ahogy álligattam a játék beállítását, sikerült kifagyasztanom, szóval újra az egész, mondjuk nem sokáig haladtunk, szóval nincsen semmi probléma, jöhet újra a köré, és igen, akkor itt 25 coinért plusz 25% coin, utána speed, cooldown, ohoho. Miért szeretem én ennyire ezeket a játékokat, úristen, grind, és mégis satisfying. És itt meg plusz speed, meg adtak, meg ilyenek. Let's go! Aki esetleg nem értené jogosan, hogy miért lelkesedek egy olyan játékért, ahol kockák jönnek egy kör felé, ami én vagyok, az azért van, mert ez a játék lényegében egy másolata a Vampire Survivors-nek, amit én nagyon-nagyon szeretek, mert végigjátszottam, és zseni szerintem. Szóval itt annyi a lényeg, hogy szinteket lépsz, akkor fejlesztesz, minél több idő eltelt, annál többen jönnek, annál keményebbek jönnek, majd gondolom piros kockák, meg ilyenek, és nekem túl kell élni, amilyen sokáig csak tudok. De ha nem sikerül túlélni, az se baj, hiszen az összedett coinokból permanent upgrade-eket tudok venni, amik a következő körnél, amikor ugyanúgy nulláról kezdem, mert itt bent az itt bent kifejlesztettek XP-ért, level up-ért, ez nem marad meg, a coinosok viszont igen, szóval a kövi körben már egy fokkal könnyebb dolgom lesz, aztán megint egy fokkal és megint egy fokkal, mint a grindolás maga igazából, bármelyik játékokban, csak ja, egy kicsit máshogy. És hát azt figyeljetek meg, hogy kettő dolog nagyon fontos, az az, hogy minél gyorsabban fejlődjünk, hogy minél gyorsabban fejlődjünk, érted? Illetve az, hogy éppenséggel az enemik mennyisége, és hát erősségéhez mérted, meg legyen a megfelelő DPS, tehát damage per second. Ha nem elég, mint most, akkor nagyon gyorsan kell fejleszteni, hogy többet lőjünk. Jelenleg többet lőjünk, hiszen még mindenki egy hites, szóval a damage-ünkkel nincsen baj, amit egy golyó sebez, hanem azzal van a baj, hogy hányat lövünk. És mindig igazából meg kell találni a megfelelő izét, egyensúlyt. Hát ezek gyorsan leszpavnoltak elég sokan, és nem nagyon látok arra fejlesztést, hogy többet lőjek. Mármint volt, de utána átváltozott arra, hogy többet sebez, ami meg nem kell. Game over. Még egy kör. Oh, wait, what? Egyből kettőt lövök? Akkor itt megmarad minden fejlesztés. Jó, akkor itt talán nem kell hozzá 100 óra, hogy kiszerzelékozzuk csak ezt a mini játékot. Igen, itt minden megmarad, nice. Közben a karakterem mindjárt szomjan hal. Jézusom, tényleg, amúgy van egy életünk, és arra is figyelni kell. Nagyjából ezt éreztem, amikor Vampire Survivors szisztem akkor is. Jaj, várj. Oké, tényleg mindjárt szomjan fogok dögleni, szóval egy pillanatra letesszük. Csak van itthon juhar szirup, nem? Lici, mondd, hogy van itthon juhar szirup. Eszünk egy kis putint. Ebben sajnos nem volt folyadék. Excuse, igen, nem azt akartam. Melyik a izé? A Django, nem. Ahogy is hívják. Zseblápát akarok. Hát itt nincs juhar szirup. A hordóban van, csak... Jaj, este gyorsabban telik az idő, meghaltam. Fuck. Hát ilyen ez, hogyha játszol és nem figyelsz. Jó, oké, aludjunk egy kicsikét viszont, hát de most már nem vagyunk szomjasak, nem vagyunk éhesek, viszont nagyon idegesek vagyunk, és hát milyen jó az idegesség ellen. Egy kis játék, let's go! Új kör van, de... Már mi, rizom, game paused, what? Oké, jó, zsír, újra kezdődött, de a szintünk megmaradt. Aha, 3 perc szerint nullban nagyon a buli, eddig bírtuk az előbb is. Shit, ott lesz a level 10, apukám! Ott van! És most már feloldottuk a bomba támadást, ami ugyanúgy egy fegyver, és random enemy támad, és bele is támadtad a izébe, a sűrűjébe, hogy pörög az XP, jaj, na most gyertek 3 perc, és szét lesztek bombázva, ha éppen jó helyre esik majd, az fontos. Plusz 10% bigger, yes, de egyébként movement speed is kéne, meg ezek lassul lenne. Oda be, gyerünk, na már, azaz, nem volt rossz. Az betalált. Jó, még movement speed. Jött a bigger bomb, 300 kill plusz.
Not bad, not bad. Oda very bad-et. Oh. Yes. 12-ös bombarobbanás. Jaj ne, sokan vagytok. Ó, oh, 500 kill pont meg volt. És 4,5 perc, na jó, oké, de elég volt. Sajnálom. Lövedék damage 1100, bomba 4600, pedig alig oldottuk fel a vége fele. Oké, nekem ez nagyon tetszik, viszont nem tudom, hogy nektek mennyire. Save game, save bombazo game. Most már nem kell mindig a géphez menni. Á, és játszunk, megy le az idegességünk, ugyanúgy, mintha gépnél lennénk, ugyanúgy megy az idő. Talán ugyanannyit is, azt nem figyeltem, viszont nem kell hazajönni, Jézusom, köszönöm, viszont ez nálam kell lenni a konzolnak, és hát merültünk le egy csíkra, ami azt jelenti, hogy fel kell raknunk tölteni, és akkor, hogyha nálunk van, akkor, és fel van töltve, akkor menthetünk. Fair. Jó, szóval nem tudom, hogy nektek mennyire izgi, hogy azzal játszok így játékon belül, valószínűleg nem azért jöttetek, szóval szerintem egy kicsikét visszább... veszek mára-már belőle. Különben nem értettem, mi ez a sok virág itt benne. Hát díszítettünk. De mi ez a hoppehely? Happy 2022 Holiday, Santa Goat. Köszi szépen. És ezt nem lehet gyűjteni, mint a toyglikat? Rakjuk be az anyós ülése. Hol a bebes? Ott a talicska! Hello! És te mire vagy jó? Aha, már oda is huppantam. És tolom... mi ferdé. Miért úgy tolom, hogy nem előttem van? Hogy tolott ez a talicskát? Normális vagy? Hát jó, ha ő itt tolja, akkor itt tolja. Nem fogok én beszólni. Itt szépen jó a garázs, meg minden. Csak tényleg azt kéne tudni, hogy hol a bemes. Ki tudja, mi történt itt legutóbb. Gondolom, ebbe a talicskába be lehet rakni jó sok füves pakkot, és ezzel gyorsabban lehet felhozni a pincéből. Ezzel voltak problémák. You smoke too much, nem is azt akartam, bocsánat. Várjál, nézzünk le, hogy mi van oda lent. Ó, nyitva, á, igen. Gyönyörű, szép, de hát még hiányzik innen, nem kevés. Az egészet be tudjuk aratni. Oké, hát akkor munkára. Kérek egy kis költőpénz ugye mai részre. Nem tudom, mik lesznek még. Készülnek is a nagy pekkek egyből. Gyönyörű szépen újra vetve maradt 170 magom, és hát itt vannak a kis téglák. Szóval hozzuk a talicskát, pakoljuk bele. Kicsikét fel kell állítani első kerékre, hogy itt be tudjuk tolni, de... Ó, oh, ne! A kis, nem tudom milyen növény, de nagyon szerettem. Jézusom, azt figyeld, milyen nose manuál a talicskával! Úristen, ki ez a BMX-es ember? És egyben a talicska kilátó is, tehát hogy azért ezt oda rakták. Viszont, na várjál, ez a talicska, ez alap. Tehát alapból kapod. Mondjuk, amúgy ezt lehetett venni is, nem? Szóval, ha nem lehet betolni a házba, és alapcuc, akkor mi a bánatér jó? Azért, hogy a burgonyát ezzel arassuk, na várjál csak. Ez 100-as burgonya. You need to harvest bucket. Heh. Hoppá! Mennyi fű van itt amúgy? Itt benőtte itt a kis burgonyámat. Igen, mondjuk elmentedek több lett így a fű a világba, hogy... Mármint nem csak a pincébe, hanem így csak, hogy jobb legyen az érzete annak, hogy így van természet is a játékban. Akkor mit tudom én, egy hordót belerakni. Az úgy jó? Ja! Egy hordó az benne marad. Szóval akkor igazából a talicskába... Mondjuk tűzifát, aha, meg egyéb itemeket, tehát ez lényegében egy inventory. Most így jobban belegondolok, ez a talicska. Nem olyan inventory, amibe mondjuk 10 item fér, hanem így méret alapján, tehát a hordóból egy, tűzifából meg sokkal több. Szóval például a cserép hordásban nem nagyon fog ez nekünk segíteni, de max, hogy lenne egy bazi nagy talicskánk, és azzal onnan hazáig tolnánk, vagy százat. De sajnos nem. Mit keresett az utánfutóm amúgy? Lényegtelen. Jó, hát akkor marad a kézben hordás egyenlőre. De előtte talán kéne egy kis juharszirup, hogy ne halljak még egyszer szomjan. Úristen, mennyi hordom van nekem tele. Ma nem, mint hogyha érted, annyira számítod, de van ilyen is. Mondjuk így nem tudok belőle inni, hogyha nincs kitöltve hordóba. Valószínűleg ezért töltögettem ki. Egy üres hordom van, az összesen hangzik. Mert hogy viszont fedőm sincs, azt is kell venni. Hiha. Jó, szóval a régi szép idők emlékéért holnap elviszünk. Én nem mindent. Szóval haza is hordjuk. Az mi ott a lábamnál? High beam? What? Jaj, nem ezt akartam ráközelítést. Mint egy kis kapcsoló. Távolsági fényszóró? Mi van? Várjál. És tényleg? Ahogy megnyomom, felkapcsolja a távolságit, ott látszik a bűszerfalon.
Lábból lehet kapcsolni a röfit. Milyen technológia ez? Amúgy... Rendesen kényelmesen hangzik. Mikor mindig jönnek szembe, azt le kell nyomnod. Lábbal csak oda tapsolsz, az úgyis éppen unatkozik. Pihen ott a kuplunk mellett, akkor meg miért ne használnád erre? Akkor meg már ne forduljunk kétszer, elviszem a kis csomagokat vele együtt. Mondjuk így jobban belegondolva, kicsikét problémás lett volna talán a talicskával feljönni, ezen a szűk lépcsőn majd ott fönt el lefordulni. Ja, nem túl reális, de figyelj, lehet inkább megoldanám úgy. Azt hiszem régen fizettem már az áramszámlát. Basszus. Alig bírja magát vonszolni a pick-up. Ha megvan rakodva rendesen. Utánfutón még nagyjából fenn vannak a hordók. Hát lehet, hogy nem sokáig. Á, a kis városka. Itt is természetesen körbe fogok szaglászni mindenhol. Hogy esetleg van-e változás a karácsonyfa a kis bezárt a vegyesbolt mellett, meg a templom előtt is. Ó, megnézzük, van-e alá Tajcsi nekünk. Ott is jó ember a posta mellett, bent a postán is a fa, ott is egy nagy fa. Hát mindenhol van itt fa, kérem. Ó, itt a buggy. Azt hiszem a buszos taktik miatt van itt, vagy hogy volt. De rengenek a dolgok nagyjából. Itt is Erik azért felállította, amit fel kellett. Jó, nézzük csak. Pakoljuk, pakoljuk. Pörög a pénz. Ebből big packager lesz szerintem. Ajaj, hát ez betelt. Jó, semmi baj, ezeket itt hagyjuk. És ugye itt vannak a régi hordók, ezeket meg visszük haza. Egy, kettő. Az is valami. Cserik, besélj, mi van veled? Óhóhó, még minikarifa, meg minden. Igen, igen. Teljesen egyetértek, Erik, csak maradj már csendbe. Kell egy ember, akivel majd le tudjuk tesztelni ezt az ajándékozós dolgot. Hát ez nem Erik lesz. Jó, azért vannak itt, akikkel ezt meg lehet csinálni. Ott is egy kis gyertyácskák. Upgrade, 480 literes juharszirup, azt a kis tartályt, amiben ugye telik, és utána a hordóba kell kiereszteni, azt tudjuk mostantól upgrade-elni 10 000-ért, és gyorsabban folyik ki belőle. Hála az égnek, mennyi időt szenvedtem ott, pedig kifolyt. Jaj, katasztrófa volt. Ezeket elviszem, hogy tudjunk belőle csinálni hordozható juharszirupot, igazán árulhatnám be a hülye fedélből többet is egyébként. Na mindegy, ez pedig hát 10 000, prioritások. Először a big packager kell nekünk, de utána jövök érte, hallod, Erik, nagyon jó vagy. És itt egy kis ajándék nekem, Erik, nem dugtad be a fa alá? Hát nem. Amúgy szerintem a bömös az kint lesz a versenypályán, szóval majd mindenféleképpen hazahozzuk, de egyenlőre még mennie kell a munkának. Még a suli előtt is karácsonyfa, azért mindenhova oda kukkantok, hát ha valamelyik alatt lesz egy kis ajándék nekem. Szevasztok! Van itt nekem valami újdonság? Látom. Ti is állítottatok a kisfát, vagy minden. Ahogy láttam, minden rendben van. Juharszirupot azt veszek. Ilyen juharszirupot nem tudok ajándékozni? Vagy mi? Nem akarod tőlem elfogadni? Hoppá, megittam, jaj, bocsánat. Itt mi újság? GC8 a helyén. Minden rendben. Oké, tehát akkor itt nincs újdonság, kár. Hogy nézelte ki? De kis aranyos lett. Még hogy miből gyúrtátok, ezt nem tudom, még sincsen. De mindegy, a snowpont jépeg nem lett itt kiterítve a földön. Szia, Melani! Mi újság van? Mi van itt? Karácsonyfa dísz az asztalodon, meg gyertyák. De nem lehet őket megvenni? De már. Azok kívül meg... Ha jól látom, akkor túl sok újdonság egyébként nincsen. Szóval, hát... kezd veleni. Igazán elvittem mondani, hogy egy ilyen szép csillagot. És ez alatt a fa alatt sincs semmi. Kár érte. Madárfürdető sincs még benne a játékban, esetleg a kerítés. Nope. Figyelj már! Megismerkedtünk a séffel is, aki mondjuk nem túl beszédes, de... De itt áll. 600 dolláros áramszámla. Bocsánat. Azt hiszem, hogy egy kicsikét sok volt a termesztgetés, de hát visszahozza. Itt pedig, igen, szokásos. Most nézem, hogy ott egy jó ember, ott meg egy karácsonyfa, figyeld? Ott. Aki azt oda felvitte, remélem jó borra valamit kapott. Csak mondták egy pisike, menjél csak oda föl.
Vidd magad el a fát is, addig lehet megciszent a kőbányai, egy pistike főmászott, szegély pistike. Megkoztam egy napi agyagot, és ott... Várjál csak 17, hogy is van? Ja, az a maradék szerintem, ami múltkor nem fért bele, szóval most van bent 17, és akkor mi hozzádobálunk. Igen, mert nem elég a kevesebb. Ja, most is maradt ki egy pár. Azokkal most nem tudunk mit csinálni. De egy csomag az megvan, szóval megkaptuk érte a 10K-t. Nézzük be a srácokkal, hogy mi újság. Na jó, a srácok, milyenek a látási viszonyok? Ó, mind szürke szabára ködbe. Nem is látítitek, de azért látom, hagyományokat tisztelitek. Azért ott van, aminek ott kell lennie. Hát túl durva beszélgetések, még mindig nincsenek velük. Éppen mással vannak elfoglalva. Az mi? Egy nagy... burgonya szeletelő, egy gép. Burgonya szeletelő gép, ami 6000 ér. Várjál, press. Nem szeleteli, hanem összepréseli. Aha, hát elképzelésem sincs, de valami értelme biztos, hogy van. Szóval, hát egyenlőre még nem venném meg, még ha ilyen olcsó is, mert a 25000 most nekünk a legfontosabb, de utána megnézzük azt is. Azt hiszem itt az ideje egy kicsikét kobolyabb ma bejárásnak is, szóval a kis buginkkal csapassunk körbe, és nézzük meg, hogy van-e valami újdonság. Például a farmok környékén. Itt a jó kis versenypálya, itt a böbös is. Most már biztosan. Alatt a rally felfüggesztés. Oké, érdekes. Nem is tudom, azt minek raktam alá. Viszont azok kívül itt nincs újdonság. Visszakapta a régi, jól megérdemelt ültető szettjét. És én azt mondom, hogy... Röffentsünk be, és nézzünk ki a srácokhoz. Jó, de jó hangja van még mindig ennek az autónak. Jó ég. Mi volt az a nyúl, te? Éppen... Békésen megyek, azt majd belőttünk egy nyulat. Hát akkor este már ilyen is van, csak beletörje az első ízélőkárítót, vagy a... fűtővet, az kéne még. Kíváncsiuk, hogy ez eleütető, mint My Summer Car-ba szarvas. Na majd hát, ha egyszer kiadja. Akarom mondani, nem ütjük el a nyuszikát, nem? Hát figyelj, azt lehet mondani, hogy a helyzet változatlan itt is, és a map többi részén is. Viszont ide azt mondom, hogy tegyük el azt a kis evókát. Pont annyi kéne nekem, hogy végre meglegyen a nagy pekicsőr. Na vajon meg tudom még verni? Remélem. Minden nitró nélkül, meg ilyenek nélkül, csak szétiszta erőből, és hát a pálya ismeretből, mert hogy itt erre kell jönni, itt egy balos, és már meg is nyertük. Úha! Tempó! Semmi baj, meg lesz. Zsír. Á, igen, meg is nőttek, szóval lesz mit Big Packbe berakni. Hát pont 25000-en van, nem tudom, hogy pontosan mennyibe kerül. Remélem lesz rá elég. 25400-ba került. Hát ez nem hiszem el. Pont nincs elég, de mindig beviszünk egy hordót. Jaj, a srác el tud értem jönni. Martin! Gyere már, léci. Aj, reggel 10-kor alszik itt nyilván. Pick-up meg a városba. Jó, úgyis régen sétáltam. Na jöjjön ez a nagy csomagoló. Én azt mondom, felupgrade-eljük. Good shit, man. Már le is lett szállítva, azt mondja, és ezzel egy to-do listes dolgot ki is pipáltunk. Go haza, arassunk, és hozhatunk vissza egy teljes tömböt. A maradékot haza is viszem, amit még nem tudtunk berakni ugye nagy tömbbe, mert innentől kezdve itt lennie semmi értelme. Na szóval, van már itt egy kis csomag, nagy csomag, és jó sok még csomagolatlan, és ugye eddig a biget nyomtam, most mi van, rányomok a huge-ra? Ó, ha van a környéken annyi pack és kosár tele fűvel, akkor már el is készül a bazi nagy csomag. Nice. És akkor viszont innentől kezdve megéri több nagy izét venni. Mi ez? Szedővödröt. Mert egyből jön 10, 2 vödör 20, 3 vödör 30, ami ez pedig 27 kell, szóval 3 nagy vödör teli, az egy bazi nagy package, és nem kell egyesével a kicsiket bepackage-elni, hanem egyből már kijön a nagyon nagy, és hát úgy lényegében gyorsít a dolgon, mert így most először, amint ez betelik, a kicsik, utána a kicsikből nagy, az úgy nem annyira megérős. Ennyi lett a vége, és hát akkor ebből visszik a nagy csomagot. Hát a platón végül is kell, fér, csak le ne essen. Anyósa nem fér be. Végül is. Figyelj csak.
Ó, hát még be is lehetne övezni, és akkor nincs is semmi baj. Jó, zsír, let's go. Nézzétek csak, mit hoztam, srácok. Mit szóltok hozzá? Nem kis adag mi? Na látjátok, gyerekek, ezért ne füvezzetek. Én ezt csak odakint lerakom, azt adjátok a pénzt. Semmi több. Ugye, 10 000 szép kereken, abban meg is veszem a 2 új vödröt. Ez mennyibe is fáj? 78. Hát ez nem túl drága, szerencsére. És 6 000 érez. Hú, nem emlékszem, hogy mennyi egy cserép. Hát szerintem ki fogunk jönni belőle. Szóval megveszem a krumpli nyomót, ami biztos, hogy nagyon jó dolog. Ők megint csak nagyon, jó, nagyon örülnek neki, és hát remélem, hogy én is fogok örülni. Itt van a 3 nagy vödör, és ide került mellé jobbra ez a burgonya préselő. What? Várjál csak! Ha ide rakom, megnyomom. És csinál egy burgonya zsákot, amiben hát igazából burgonya van. Ja, francia burgonya természetesen. Na most ez azért jó, mert például egy ilyen zsákkal bele tudok rakni ide, eltűnt az egész zsák, és 100%-ig töltötte föl. Valószínűleg ez tovább is töltötte volna, csak hát ugye na mindegy, az úgy lehet, hogy kárba veszett, de mire lehet ez jó még? 20%-nyi krumplit tud ez így egybe rakni. 20%-nyi krumpli az itt fönt. Ó, már bele is rakta egy falon keresztül. Ez egy teli ilyen sütőnyi. Lehetséges egyébként pont annyi kell vele, akkor például ehhez akár jó lehet. Tudjuk tárolni, és akkor mindig tudunk bele putint készíteni, nem rossz, de eladni ezt valahol nem lehet, már nem mint hogyha gyanítám, hogy annyira drága lenne, tehát valószínűleg nem, hát nem lehet csak úgy eladni dolgokat, ha nincs rá opció, vagy nincs rá olyan karika, amiből beledobd. Ja, ha veszük a burgonya magot, esetleg ott lehetne, de hát ott veszük, tehát hogy miért nem lenne eladni. Mi van ráírva? Normál vágott burgonya, kereskedelmi termék, nem mesterséges ízek, 100%-ban valódi burgonyából készült, nem kiskereskedelmi értékesítésre, hanem nagy kereskedelmi. Tehát ezt egy ilyen raktárnak, vagy hát McDonald'snak, nem tudom. Esetleg ott az étteremnél, ott ugye csinálnak putin, mondjuk hát azért se annyira nagy kereskedelem. Lehet, hogy a jövőben lesz ennek értelme amúgy. Ó, Raimund! Szevasz! Hát már hiányoztál, barátom, esetleg egy 20 kiló krumplit nem kérsz? Nem? Roger? Hát persze, Roger, azt mondtam, nem? Hát szerintem nem kérim mondjuk amúgy. Jól áll a kezébe. Tudunk vele beszélni, ami ugye Friendship Plus. Így valószínűleg kaptunk nála ugye plusz egy pontot, 31-ről 32-re viszont. Hát a kis szövegbuborék fehér lett, de az ajándék még nem. Szóval ezt visszaveszem, és kiveszek neked innen egyet. Odaadom. Nagyon kedves vagy, köszönöm szépen. Hát a Roger igazán nincs mit. Csak egy kis kedvezményt kérnék cserébe. 33-ra mentünk föl, 32-re, szóval egy napos már 2 barátkozás olyan embernél, aki nem szereti a vicceset, mert hogy náluk ugye többet is lehet, viszont így fixen 2 lehet. Ami azért sokkal élhetőbb, esetleg valamiféle új portéka, bármi, hát nem igazán. Jó napokat kívánok, egy jó házi burgonyát, na... Én tökre megvenném jó pénzé. Esetleg... wait, what? LOL! Még bele se raktam, de már belerakta. $200-ért ide lehet rakni kívülre. És ugyanúgy, hát igen, itt a kör. Ezt basszus nem vettem észre, amikor itt voltam. $200? 20%-nyi burgonyáért? Az akkor, jól emlékszem, 4 kis vödör? Vagy csak 2? Figyelj! Az nem rossz pénz. Nem hiszem, hogy ezzel fogunk foglalkozni, de az az érdekes az egészben, hogy le a pincébe tudod megvenni, ami endgame. Viszont, hát burgonya $200-ért, az nem egy nagy pénz, szóval itt már nem foglalkoznál vele, de hát valószínűleg csak egy zsákos tudod eladni, szóval nem jön ki a matek. Hát mondjuk figyelj, most akkor egy nagy izéből,
hordóból kijön 5 zsák, az már kapásból 1000, és hát nincs annyira sok burgonyánk, de azért van, annyira nem álltunk rá. Ha az egészet learatom, akkor abból mondjuk jön egy 2-3 ezer, mondjuk akkor nem lesz ugye például trágyázáshoz, már nem, hogyha az annyira brutálisan sok kéne ezzel a nagy trágyázóval, de végül is nem rossz amúgy. Annyira nem rossz. Eset plusz egy lehetőség, ami mindig csak jó. Viszont hát azt hiszem, hogy következnie kell annak, ami semmiképpen sem maradhat el. Egy darab buszos kör ebbe a részbe is. Nagyjából egy 100 cseréppel. Hát, szépen ez lesz. Na mindegy, hát egy-két óra múlva találkozunk. Hát lett azért az 3 óra is nagyjából, de meg vagyunk itt, 2 darab új sor, ezzel így ez az oszlop lényegében teljes mértékben készen is van, viszont hát ez egy 3-as sor, ugye azért is tudtam rajta teljesen végigérni, és utána elkezdeni ezt a 4-es sort, ez nagyjából idáig ért, ugye egy pár le volt rakva, és idáig el tudtam rakni, de hogyha a következőt hozzuk, akkor az valószínűleg ezt a sort fogja végigérni, és csak annyi, mennyi szaladgálás, és végül is milyen kevés előrelépés, mondjuk 100-zal több lett, szóval az egyetlen nem kevés, közben itt a le is adtam, és lett egy szép nagy téglánk, szóval, ja, jelentős, de így vizuálisan így nem érzett. De a lényeg, hogy megvan, és tovább fejlődünk, és végig fogjuk rakni az egészet, viszont most még szeretném megvenni azt a fejlesztést a Jorszirup gyártó kis gépünkhöz, már nem mintha annyi időt töltenénk ott, de mindenféleképpen szeretném megvenni, és ha jól tudom, akkor 15 ezer volt, szóval pont, hogyha elviszük ezt a szép nagy téglát, akkor jó lesz. Ó, ott volt a nyuszi. Nem tudom, ha egy utána megyek, valószínűleg már diszpónol, vagy nem tudom, hogy működik ez. Nyuszi. Nyilván nincsen sehol. De nagyon jól lóba nyomják itt a nyuszik a környéken. Kicsi szállok, már kapjátok is. 10 000 viszlát. Hát ez csak 10 000 volt, de nem baj azért. Így akkor marad kenyérre is. 480 literes juharszirup tartály. Nem fogod megbánni. Már el is küldtük. Pár perc múlva. Már kész is lesz a telepítés. Nagyon jó, köszönöm szépen, Erik. Ó, és hát igen, van itt egy pár, ami hordó és haza kéne vinni. Hát ez most szerintem nem fog menni egy körrel, de elviszik, amennyit tudok. Ó, hogy hallom, hogy dolgozik is a rendezés, mert hogy hát nagyobb tartály, akkor van mit teletölteni. Új, de szép! 480 egység, 200 egység fért alapból bele, ha jól tudom. Azért az jócskán több, és hogyha ezt ide rakom, akkor bizony a nagyobb csap is befigyel. Nézzük, hogy mi az a gyorsabb folyás. 12%, 25%, micsoda! Eddig 4%-onként töltötte, ha jól emlékszem. Ugye ez este is ugyanúgy 4% volt, csak ugye gyorsabban pörögtek a 4%-ok, tehát így most este gyorsabban pörögnének a mennyi? 8-10, mikor mennyi százalékok? Jó ég. Azért nagyon ráfért, mert itt minden nagyon pörgeti, minden nagyon megy, szépen fel van fejlesztve, viszont itt ez ilyen indokolatlanul kicsi volt, és örülök, hogy végül is ez meglett, így meg aztán, hát figyelj. Már is mindjárt tele van 2 hordó. Aztán hát meg még van itt mit lefőzni, szóval baj nem lesz. Szóval amíg itt csurognak kifelé a juharszirupok, addig ránézek most a changelogra, hogy mi is van benne pontosan, mert szerintem mindent láttunk. Ó, teljes Steam Deck supportot kapott a játék. Lehetséges, hogy ezért is jött a kis kézi konzol ötlete. Na igen, azt hiszem minden lényeges dolog megvolt, ahogy látom, szóval nagyszerű, tök jó kis videó összejött, és nagyon örülök annak, hogy újra folytatódik a játék fejlesztése. Most itt volt egy nagyobb szünet a fejlesztő részéről, ezt ő be is jelentette. Viszont remélem, hogy a következő frissítéshez nem kell már majd ilyen sokat várni, és nyomodhatjuk tovább. Higgyétek el, nem csak ti várjátok a bombazot, hanem én is. Közben meg kifolyt minden, elkészült juharszirup, szóval hagyj följön szépen.
Majd itt cserégettem a hordókat olykor-olykor. Mentettem, aludtam, és ennyi idő alatt ide lent már sarjadak is kifelé a kis aranyosak. Nagyon király, itt is lesz majd egy jó nagy aratás legközelebb. Hát én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, srácok. A kis kézi konzolunkon lévő Bullet Hell-lel lehetne még azért csapatni, viszont oda van írva alá, hogy Work in Progress, szóval ez még egy ilyen továbbfejlesztésre váró dolog. Kíváncsi leszek majd, hogy mennyivel lesz komplexebb, vagy esetleg balanszoltabb. Majd szerintem a kövi részben megint csak még játszunk vele egy kicsikét, de nem akarok túlzásba vinni, mert azért mégis ha mombazozunk, nem pedig egy mombazon beleli játékkal játszunk, szóval ja, érted? Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, srácok, köszi, hogy itt voltatok, hogyha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen dobjatok rá egy lájkot, és amíg nem tettétek volna, meg iratkozzatok fel, hogy csatlakozzatok a csapatba. Na, sziasztok!